Ezt egyedül azért nagyon nehéz lett volna véghez vinni, azért nekem nagyon nagy segítséget nyújtott a Csúri Sanyi. Régóta járjuk így gyakorlatilag a falvakat, és nekünk van egy ilyen közösen kialakult ilyen metódus, ahogyan mi ezt általában kommunikáljuk. Amiért mi ide jöttünk, azt mondják nekünk, hogy az általános iskolában a portás, a Pap Zoli például nagyon jól énekel. Régóta vagyunk barátok, és nagyon sokat beszélgetünk a zenéről, meg tudjuk azt, hogy mi várunk egy ilyen felvételtől. Ebből adódóan egyszerre több dologra tudunk figyelni, hogy mind a ketten ott vagyunk. És hát igen, a Sanyinak a mosolya az általában mindenhol kinyitja a kapukat. És kérdezik egy kicsit játszani nekünk? Természetesen. Alapvetően hasonló véleményen vagyunk, szóval van egy nagyon egy közös lelkületünk nekünk ebből a dologban, de nyilvánvalóan különböző emberek vagyunk, tehát hogy van egy csomó dolog, amiben eltérőek a véleményeink, de az egyértelmű mindig, hogyha jót hallunk, akkor azt azonnal tudjuk, hogy ez jó, és akkor elkezdünk összedolgozni, amikor megtörténik ez a pillanat. Tehát valaki elkezd játszani, vagy elkezd énekel, és halljuk, hogy ez jó, akkor már azonnal mind a ketten nyilván tudjuk, és már elkezdünk ezen dolgozni, hogy ezt hogyan lehet még kihozni abból az adott szituációból. Cipőben meg ő is, hogy saját zenéket próbálunk csinálni, ötvözni a dolgokat, ő meg a Napra együttesnek a vezetője. Minden esetben ezt kijelöltük, hogy ne tartson tovább ez az együttjáték 10 percnél. Azért akartuk ezt így, mert egyrésztről azt akartuk, hogy minél több emberrel találkozunk, tehát nem akartuk elhúzni ezeket a beszélgetéseket, másfelől azért is, mert úgy voltunk fel, hogy ebből a 10 percben nekünk meg kell történnie annak, amit keresünk. Legyen ott az ének hang, mert az ott volt már egyszer, úgyhogy most már ezt nem úszod meg. Nagyon sokféle dolgot le kellett vennünk. Egyrésztről van egy első megnyilvánulás, amikor elkezd játszani, a kisugárzása, a manuális tudása. Viszont olyanok nem derülnek ki, amikor egyedül játszik, hogy mondjuk zenekarban hogyan tud játszani, szokott-e, nem tudom én. És ezért úgy általában többször az volt, hogy együtt zenéltem velük. Hát ott nem tudtunk máshova leülni, azért ültünk a csomagtartóra. Nyilván nem gondoltuk volna, hogy ez egy marha jó kép lesz, hogy ott egy kinyitott Fordnak a hátulján ülünk és zenélünk, de hát most akkor az volt a lehetőség. Információs társadalomban élünk, és azt gondoljuk, hogy mindenről van információnk, van egy ilyen információ bőség bennünk, amiről, és azt gondoljuk, hogy tényleg úgy körülbelül képben vagyunk a világgal kapcsolatban. Közben igazából, ha az ember lemegy különböző helyszínekre, akkor rájön, egyáltalán nem tudunk egymásról semmit. Jól éreztem magam így új emberekkel, úgy más zenészekkel így együtt zenélni, azt mindig nagyon szeretem. Pontosan ugyanilyen volt Stevie. Állított eszembe, hogy cigány dalt is írtam erre. Mehet is, nagyon jó, nagyon jó. Azt is. Nagyon jó. 13 éves koromban tudtam hallgatni blues, rock and roll zenéket, aztán szereztem magamnak egy olcsó kis akusztikus gitárt, és akkor így magamban, így ahogy hallgattam a zenéket Magnón, tévén, rádión, és akkor így hallásról megtanulgattam. Hihetetlen az, hogy blues zenét ilyen minőségben játszom valaki. Ez fogott meg, ebbe tudom teljesen kielni magam. Pont ez a blues zene az, amit nagyon nehéz tanulni. Hát ez olyan, hogy vagy van hozzá hívásod, vagy nincsen. Ő így az unoka öcsém, és akkor nagyon-nagyon tetszett neki azt, amit én csinálok, és akkor így magába eldöntötte azt, hogy ő is blues-t játszik. Egészen, hogy
elképesztően az ő világa, és én először nem akartam elhinni, hogy Magyarországon vagyok, nem pedig valamilyen Mississippi környékén valahol ülök egy kunyhóban. Itt azért arról van szó, hogy egy zenekart akarunk összerakni, egy közösséget. És nem csak arról szól, hogy nagyon jó zenészek vannak benne, és nagyon nagy egyéniségek, stb., hanem az, hogy érezzük azt, hogy mindenki együtt tud működni a másikkal. Stevie-nél ebben nem voltam biztos, és abban sem voltam biztos, hogy ő ezt egyébként akarja. Ne féljetek, hát mitől? Énekeljétek el a kis karácsony. Kis karácsony, nagy karácsony, és nem megy. Itt a lehetőség. Na egyet! Nem vagy énekes. Ne szégyenlősködjetek, hát én sem. Na, hát akkor viszont mi tovább állunk, ugye senki nem énekel. Köszönjük szépen, vigyázzatok magatokra. Minden jó, sziasztok, sziasztok. Ide jövünk közben Ateszhoz, aki itt dolgozik a Roma Önkormányzatnál. Szevasz. Szia, mi áll az a csatilla? Szervusz, szervusz. Szia. Na és a helyzet az, hogy Atesz inkább modernebb zenébe utazik. Mostanában egyre többet látlak, szomorúnak látom az arcodat. Így kellett lennie, nem tartozom senkinek már, végeztem veled. Mondjuk a YouTube-on ilyen 300 ezeres nézettség, az már azért az jó. Hát nem egy rossz dolog, igen. Igen. És itt alapvetően a zeneidet, amiket csinálsz, azokat magad csinálod, igaz? Tehát, hogy magad találod ki a zenei részét is, és a szövegeket is, mert ugye rappelsz is mellette. Én vagyok az, aki megmutat valamit te neked a hip-hopot, és akkor az Andrew Gandenészek körébe gyerekek mindig kikaptok. Mi van, ha nem vágod, amit mondtam? Mi van, ha netán valami gond van? Mert a gond van, hogy csak akkor lerendezem, én kilogatom a fejed az emeletem, mert a verdegesítenek a politikusok, akkor már levezetem még később a kritikusokon. Egy-két áll, hát ne nézz rám, mert hamarabb bepipulok. De nem mindenki úgy utána csinálna, amit én próbálkoz. Csak a gyere, még mutatom az ütemet neked egy-két, kielégítem a barátnőm kedvét. Az, amihez ő ért, az ebben a zenekarban nehéz kamatoztatni, és ezért gondoltam úgy, hogy őt nem hívom meg. Megállunk. Köszönjük szépen. Szia, Botvik Rossi. Macsinka Martina. Kicsit korán van az éneklés, ez igaz? Ahhoz igen. Te mióta énekelsz? Körülbelül egy olyan 6 éve. Ja, 6 éve. 6 éve, és akkor itt elkezdtem énekelgetni, itt Egerbe a Farkas Ferenc zeneiskolába, és utána felvételiztem Debrecenbe a Kodály konzervatóriumba, most elvégeztem, és felvettek a zeneművészeti főiskolára. Kiváló. Debrecenbe. És népdalokkal hogy állsz? Azokat szereted, vagy szoktál énekelni, vagy csak kifejezetten komoly zenét? Hát mindenfélét énekelek egyébként. A népdalok kicsit távol állnak tőlem, inkább a magyar nóta az. Inkább a magyar nóta, amit inkább. Szép vagy, gyönyörű vagy Magyarország, gyönyörűbb, mint a nagyvilág. Ha zeng a zene szó, látom ragyogó szép orcát. Táltos paripánkon tovaszállunk, haza hív fűfalom sirág. Úgy hív a hegedű, vár egy gyönyörű, szép ország. Szép vagy, gyönyörű vagy Magyarország, gyönyörűbb, mint a nagy világ. Salgótarján környékén kérdezgettük ott a romákat, hogy na, ugyan tudnak-e mondani nekünk zenészeket? A zene nekem a mindenem. Hát körülbelül 8 éves korom óta. Bementünk hozzá, és hát nem tudom, nekem az egyik kedvencem volt a billentyűsök közül. Minden egyes indulása, minden egyes zenei mondata az egy kerek egész. Csak a forró szerelem től áll a szemem, mint a kettő kerek. Dél a kör! Hogy nekem már az elején volt egy olyan érzésem, hogy ő lesz az a személy. Az egész személyisége olyan volt, az egész jelenléte, hogy nem csak azon, hogy egy nagyon biztos zenei alapot fog tudni végighozni, hanem ennek az egésznek tud egy ilyen vezetője is lenni. Én leültem a tévé elé, volt egy kis zongorám, egy nagyon pici piaci, aztán voltak ezek a filmzenék, és onnan próbáltam
lejátszani, aztán sikerült egy-kettő, apukám úgy gondolta, hogy ebből lehet esetleg valami, és azóta a rabja vagyok. Próbálom megismerni a zenei világot, amennyire tudom persze. Tök jó. Gyakorlatilag olyan volt, mint amikor egy értelmes beszédet hallgat az ember, hogy egyszerűen végig fókuszba rá tudtam figyelni, és azt éreztem, hogy hihetetlenül érdekes, amit csinál. Oscar Peterson a favorit. Magyarok közül Olá Kálmán, aki Szakcsi Lakatos Béla persze, hát inkább még egy jazz felé hajlok, de bármit végül is én is meghallgatok, meg hát meg is tanulok, meg játszok mindent végül is. Sose voltam magammal megelégedve. Szóval akkor boldogok vagyunk, ha ez rossz volt. Hát kielégedett magával. Ez azt jelenti, hogy van energia, ami löki előre. Igazából igen, maximalista vagyok teljes mértékben. Ez talán benne is van a játékában, és ettől válik annyira emberivé. Még nekem új, igazából ilyen nagy közönség előtt nem is mutathattam még meg, hogy idézőjelben mit tudok meg, hát hogy mik a képességeim. Ricsinek van egy olyan hihetetlenül easy világa, ami, és mondom, nagyon-nagyon szóval beszédes improvizációja, ami miatt nekem az egyik kedvencem volt. Így aztán megállt a billentyűs. Még rosszabb volt.